Mehet. Illusztrálom, hogy de szédült vagyok. Így megy fel a világ. Egy rap szóló. Mindjárt fél. A nevem bassza, és kiállok azért, amiben hiszek. A magyar rappert a legmagasabb szintre viszek. 26 éve eltelből 13 milliószor. Mikrofon elloptam. Geci csúnya vagy, geci csúnya vagy. Ez jó. I find it hard not to leave and let go. I don't know when to bite my tongue. The words just kind of flow. And I suppose I'm only young. I got room to grow. I'll cut to the chase. I'm finding my feet. Kurvára nem tompítasz amúgy. Throw caution to the wind. I'm gonna stand alone. And come hell or high water, I wanna stay afloat. I'm gonna go the extra mile this time. I'm gonna throw caution to the wind. I'm gonna stand alone. I'm gonna stand alone. Megcsinálod, Suzi! Gyerünk, Suzi! Megcsinálod, Suzi! Végigmész mindenen, geci! Minden kibaszott terepjáró! Hoppá! Ható is van, mi van? Récsi, mit csinálna itt az Audi? Mondd már! Milyen de itt? Ez úgy, az a festen alakat volna, basszák, amikor is be kellett volna parkolni valahova. Nem baj, de amúgy jó kocsi, jól néz ki, csak hát szart se ér, de hát... Nem jöttem 15-öt fogyasztani, ez egy ilyen kocsi, úrpád lesz még. Geci! Jaj, geci, mi van? Mi van? Mi van? Kétszer is lejjött! Kétszer is lejjött a fasz! Nehogy értek, képzelődtetek! Suzi végig megy minden barátom! Az olajszennyezés a Dunában, amit ott lehet látni. Ne menjünk oda mostani? Meleg vízhez. Mosdani? Forró víz. Mosdani? Hagyjál már, jó vagy?